Keresztbe! Állj! Nem tiéd az úttest! Megvesztél! Sietnek kell, még elkésed. Mi a fene van benne? Jobb, ha nem tudod. Milyen rázos dolog? Az nem kifejezés. Stoddard se lesz. Sikerült is a manőver. A nagyon furcsa gyakorlatokat mutatnak be. Hé, meg vagy húzatva? Most a brazil csapat támad fürgén. Rugdossák a labdát, Ez az, így kell csinálni ezt, fiúk. Most vigyétek a labdát lefelé, csak lefelé. Gyerünk, fiúk, maradjatok csak együtt. Végre, nem tud idejében ideérni a vizsgájára. Itt kellett volna lennie 9-re, végtére, és mit képzel magáról? Már 10 perce várja a vizsgabiztos. Meg vagyok én áldva ezzel a pofával. Üdv! Üdvözlöm. Oké. Most mutasd meg te aranylábú, hogy mit tudsz. Videó! Most már mindent videóval csinálnak, még az autóvizsgát is. Arra figyeljen, nehogy lámpaoszlopnak menjen. Na, induljon már! Nagy helyzet! De sajnos Myers nem ér vele. Kihagyta! Micsoda kutyaszorító. Óvatosabban! Vigyázzatok. Jaj. Gyerünk, ember, ne aludj. Ez az. Menj! Ez az, remek manőver, bravo. Csak itt tovább. Balra, nem érted? Balra. Hogy lehet valaki ilyen süket? Balra, te szerencsétlen! Balra! Rajta! Ez az, így kell ezt csinálni! Figyelj oldalra, és nem lesz semmi baj. Rajta! Most vigyázz, kicsit jobbra! Hogy gyerünk a szegényre, ne gatyát, menj már! Hozd meg középre! Mozgás! Jaj! Ez meleg helyzet volt. Vigyázz, neked jönnek. Vissza kell menned középre. Menj! Középre menj, nem érted? Ez az! Menj utána! Szorítsd le a szegényre! Mit csinálsz? Összetölted a tűzcsapot. Hogy fogunk kimenni? Ez az! Minden sikerülni fog! Balra! Nem, jobbra! Hurrá! Szereti az izgalmakat. Kösz. Ez nem is meló, szórakozás. Ha?